A Hell Energy nagyon jó úton halad. Egyrészt, mivel már 30 országban vannak jelen termékükkel, másrészt magyar cégként először jelölték egy olyan díjra, amit a gyárak Oscar díjaként szoktak emlegetni. A szikszói gyár olyan technológiával és folyamatos innovációval büszkélkedhet, amire már a nemzetközi piac is felfigyelt. A töltősor a ma elérhető legmodernebb berendezés, 300 millió doboz lepalackozására képes éves szinten. Egyértelmű volt, hogy előbb vagy utóbb kézzelfogható eredménye is lehet ennek a fejlesztési folyamatnak. Ez a pillanat idén nyáron érkezett el a Hell életében, amikor magyar cégként először nominálták az IMS díjára. A minden évben megrendezésre kerülő Strategies Manufacturing Awards-on a legjobb gyárakat díjazzák. Több száz brandből a legjobb 18 vehet részt a gálán a 6 kategóriában. A Hell Energy-t a globális és világszínvonalú gyártás kategóriájában jelölték. Felfokozott hangulatban vagyunk, azt nem mondom, hogy extázisban, de mindenképpen nagy várakozással vagyunk a mai nap előtt. Nagyon bízunk abban, hogy akár nyerhetünk is, bár tudjuk, hogy léptékekkel nagyobb cégek közé kerültünk be, ami már önmagában is egy nagy dicsőség számunkra, hogy egyáltalán ebbe a klubba bekerültünk és meghívást kaptunk ebbe a klubba. A gálaesten a Hell egész vezetősége részt vett. A humoros műsor és a fenséges vacsora után elérkezett a várva várt pillanat. Most már lassan 3 órája vagyunk itt, eddig nagyon jól éreztük magunkat, jól tartottak minket, ittunk, most már tényleg szeretnénk tudni a végeredményt, amiért végül is jöttünk. Ebben a kategóriában is a legjobb 3 cég versenyzett, és a zsűri elmondása alapján igen erős volt a mezőny. A magyar csapat minden tagja nagyon izgult, főleg mikor kimondták a Hell nevét. Hell Energy Hungary. And the winner is Cognizant Technology. A díjat végül a Cognizant kapta, akiknek a Hell igazgatója elsőként gratulált, majd elmondta, hogy csalódottság nem, még nagyobb motiváció viszont sokkal inkább van most náluk. Már az egy nagy eredmény volt, hogy egyáltalán jelöltek bennünket erre a címre. Az egy nagy meglepetés volt, bár munkánkkal valószínűleg kiérdemeltük, azzal a technológiával, azzal a hozzáállással, amit az üzemünkben végrehajtottunk, erre felfigyelt a nemzetközi szakma, és ezért jelöltek bennünket, tehát ez már egy nagyon nagy eredmény egy ilyen kis magyar cégnek, mint mi vagyunk. A rendezvényt egyébként óriási előkészületek előzték meg, hiszen egy nagyon komoly eseményről beszélünk világszinten. Épp ezért volt fontos a Hell nominációja a díjra. The preparation for the awards along with the summit was months in progress. Ez az egész már nyáron elkezdődött, és nagyon sok, nagyjából 10 hónapos előkészület előzte meg ezt az estét. Több gálán túl vagyunk már az évek során, de mindig nagy feladatot jelent összegyűjteni a jelölt gyárakat, felkérni a zsűritagokat, valamint kiválasztani azt a 3 legjobb gyárat, akik közül végül az egyik megkapja a díjat. Ezek mind nehéz döntések voltak, és nagyon figyelni kellett arra, hogy mindenki profin végezze a dolgát. A Hell Energy tehát már a világhírnév kapujában toporog. Ígéretük szerint rövid időn belül még nagyobb piaccal és talán jövőre egy díjjal is növelhetik pokoli energiájukat.